nagyon szép hétfő estét kívánok mindenkinek. Harmadjára jelentkezek be, de most már ez az utolsó, remélhetőleg. Innentől már csak elmegyek aludni. Ebből látszik, hogy avissal közel laktok egymáshoz, te bolond billentyűzet. De ja, szia Timi. Miért? Mi a köze a kettőnek egymáshoz? Minden esetre üdv. Elvittek a pomogácsok. Hát engem nagyon. Szóval némi áramszünet. Nagyon fontos infók, hogy itt a közelben felújítások, a házban is itt fúrnak amúgy miközben szól a stream, szóval remélem, hogy elfúrja az áramot a szomszéd, és akkor majd a rendőrségről hozzon ki valaki. No, hölgyeim és uraim, itt vagyok, pörgetjük a Final Fantasy játszásunkat. Pillanatnyi áramkiramlás volt a szünetben, vagy a kerületben? Ja, hogy Avidnál is? Nice! De ez tényleg egy pillanat volt. Tehát, hogy még az óra sem ment el konkrétan a mikrón. Tehát, hogy kimentem gyorsan megnézni, mert ugye ilyenkor a mikró, meg ledobja az időt, ott minden oké. Na mindegy. Lényeg, ami lényeg, itt vagyok, streamervileg pörög, és a játék is. No! Jaja, 1 másodperc volt. Alien Killer, hát nagyon-nagyon szépen köszönöm a 100-as cheert. Köszi szépen a támogatást. No! Csak megindulunk itt a mai este folyamán. Nincs olyan erő, mi megakadályozná, hogy tovább menjünk. Na, azt mondja, hogy kellemes estét mindenkinek. Üdv még egyszer. Bocsánat itt a technikai és árami problémákért, de már átlendültünk ezen. A VOD csatorna ebből mit sem értve nézi majd, hogy mi történt itt. A Discordon meg mindenki fogja a fejét, hogy már miért másodjára indít streamet ez a hülye. Na de semmi baj, a kecskeisten legyen mindenkivel. Szeretettel köszöntök mindenkit, és csattanjunk vissza a Final Fantasy 16 csodálatos világába, történetébe és epikusságába. Continue, áramszünet? Működik! Yay! Na, némileg féltem, hogy a áramszünetemnek valami köze van a kerületben lévő áramszünethez. Engem meg a net dobálgat. Mondd meg neki, hogy ne dobálgassák csak! Te vagy a keményebb. Nos, hol is tartottunk ebben az elképesztően epikus történetben? Utolsó emlékem az, hogy valami hatalmas giga-mega őrület csatát hajtottunk végre a Behemoth ellen, ha minden igaz, és innen fogjuk most folytatni, és hát mellékküldetések vannak, amikkel hát egy kicsit időznünk lehet, s akár ezzel is kezdhetjük a mai adást. Nézzünk Sana meg Széjjel, hogy hol mit lehet csinálni, illetve emlékeim szerint van másik hely is, igen, itt, de ide szól amúgy a főküldetés is, hogy ide kell eljönnünk majd a szabad városok, Kenver szabad városaihoz, ide kell majd eljönnünk, de itt van mellékküldetés is, nézem még, hogy hol van még esetleg, de szerintem csak ott, illetve itt, ahol most vagyunk. Kezdjük azokkal, amik itt vannak. Hol vagyok? Igen, itt van a néni. Igen, és akkor elvileg itt mögöttünk, meg ott is mögöttünk van egy küldetés. Induljunk meg. Beszélnünk kell. Vele. Göccel. Krea. Cső. Hát hello. Nagyon-nagyon szépen köszönöm a 40. hónapot. Nem tudom, mikor lett egy jó 40-es, sose rossz, ugye? Köszönöm, és csak így tovább a jövőben is köszi a támogatást. És csőzed. An eye for an eye. Na, mi történik itt? Götz, minden rendben. Képhang, oké, srácok. I don't know what that means, but I'm in a bit of a muddle. Pörögjenek a hype-ok. Nan might be in trouble and she's... It's all right. You can tell me. There was a trader came by. One of our usuals, like... Furán indította el a mondandóját, nem? Down Dallymil Way. Folk are saying she's been selling to bandits and cutthroats and that. I mean, she's fond of a chance to make a coin or two, aye, but Köszi a never do business visszajelzéseket. with baddies.
Especially not the kind who go hurting people who haven't done out. I wanted to ask her about it myself, but I'm scared she'll give us a tongue lashing. She'd never give your tongue a lashing though, would she? Tongue lashing? Micsoda kifejezés. Don't worry. I'll speak to her. Azt láttátok, hogy mi volt a válasz? Thanks, Clive. You'll let me know what she says, won't you? Abszolút, majd én megkérdezem. Minket nem mer bántani senki sem. Ha meg igen, átalakulunk. Na, kipörgetjük itt a mellékküldik egy szeletét. Remélem, hogy nem az lesz, hogy itt mellékküldiből mellékküldibe kell mennünk majd. Na, Karen. Lady Karen. Hogy is hívnak téged? How's business? Not nearly as foul as the weather. You're doing good trade then? Both in and out of the hideaway? Igen. Can't complain. Nem panaszkodik, ez mindig jó. What exactly are you getting at? Igen, elég gyanús volt, hogy valamit akarunk. Not once in 5 long years do you pay my affairs half a care, but here you are today raking me over the coals like a bloody popoto. Just asking. Out of interest. Kamuzol, Clive. All right. Lebuktunk. I'm here because I was told that Azt certain csicseregték a rumors have been madarak, circulating hogy brigantiknak fegyvert about you adott el. selling weapons to brigands. Oh, are you? And who was it who knows me so well as to tell tales of my evil exploits? I didn't exactly hear firsthand. All I know is that someone in Dalamil has been spreading word to that effect. And what? You believe it? You think I'm profiting off the blood of innocents, do you? Look, I've done things I'm not proud of. Might be there were a time when I turned a blind eye to the wretchedness of the world so I could line my pocket. But that woman is no more. Csinált ő már kétes dolgokat, de már megváltozott, azt mondja. You're right, Lady Karen. I apologize. I apologize. It was wrong of me to doubt you. Ikrek vagyunk. It was. Now, Amúgy Clive és én. I reckon you've got better things to do than pointing your do-gooding finger at a poor old woman. Of course. Van jobb dolgunk. Good day today. Good day today. Nagyon jót dumcsisztunk. Jó, kétes információkat kaptál, Götz. I spoke with Lady Karen. What did she say? That the rumors were unfounded, and that I was a fool for thinking they might hold any truth, along with some other things that made her feelings clear. And while it sounds like she may have done things she regretted in her past, she says those days are behind her. Oh, well, that's good. I knew Nan wasn't caught up in out bad. But why would people say she was? What did she ever do to them? It's not right. No, it's not. But people do things for remélem all sorts of mindenkinek reasons. hiányzott a karakterek csípőretett Perhaps we'll never know. kezes póza. I'm going to find out. Ki fogja deríteni, he hogy said they were all talking about her in Dalamil. So that's ki where az, I'm aki going. terjeszti ezeket I'll a find someone who'll tell me. You'll see. Sure, sztorikat that's wise. Karonról. Whoever's spreading these rumors means Karen ill. Oh, right. But that's why you'll be coming with me, isn't it, Clive? I suppose it is. Nem megyünk. Jó, tehát el kell mennünk Dalimilbe, Götzével majd dumálni. Dalimil pedig, mondom nektek, hogy merre van esetleg, ha valaki nem tudná, itt van. Jó, akkor elmegyünk oda, haladjunk egy küldetéssel egyszerre, ne több mindent csináljunk, mert szakad a fejünk, hogy hova kéne figyelni, és az sosem jó. Egyszerre egy dolgot, azt kristály tisztán szépen megcsinálod, utána majd folytatod a többit. Hé. Miért mutat? Mi a szent... Úgy kő folyik itt. Hát gyerekek, hát
Erről nem volt szó, hogy itt is vannak mellékküldeti... Jaj, itt egy gyerek. Na jó. Na jó. Lehet, hogy sok mellékküldetésünk van. Ugye azért is fura az ég, mint olyan, mert hogy hívták a Ultima elborította az eget. Na cső. Clive, listen. Figyelek. I found someone who says he's heard the rumors about Nan. Aha. Have you? Go on. Tell him what you told me. All right. Na. It's like I said. A wizened old crone by the name of Karen's been selling steel to whoever will pay her price, be they knight or knave. Says the more swords and spears she puts in people's hands, the more war they'll wage. And the more war being waged, the more call for swords and spears. And who Valaki will they visszaél a all turn nevével to keep them szerintem. in steel? Valami ilyesmi Why, lesz a the sztori. good Reaper herself. And you've seen this Reaper at work? Aye, it just so happens I have. Ő lát? You'll find her right here plying her trade most days. Itt Here in szokott Delamere. lenni. Akkor kamu az egész. Exactly. Hol? She Hol van? has a stall here in the market, but if you're not the patient type, you can probably find her at her storehouse on the edge of town. A város But it'll szélén be van a egy bolder man than me háza. that braved Nagyon jó. that particular nest of vipers. Feeling bold, traveler? I hope so, for your sake. Ne aggódj, Now, if egyet se that's drága, all, I have turbános places to barátom. be. Sorry to have kept you. Elbúcsúzunk hát You tőle. don't think Nan's the Reaper, do you? Not Biztos, unless hogy she's nem. discovered the secret of how to be in two places at once. Ha csak nem találta fel, hogyan lehet What do you egyszer két mean? helyen. Lady Karen hasn't left the hideaway in weeks. So who has been running this stall he spoke of? Good question. I'll go and have a look. And I'll visit this storehouse on the edge of town. All right, but be careful, Clive. Ne aggódj, ne aggódj. You too, Én Goose. vagyok maga a óvatosság. Nagyon jó. Akkor ott szemben van, ahova ki kellene jutnunk. Ugye nem olyan egyszerű, hogy csak ott így kimész. Hanem itt oldalt kell kimenni oda. Voltunk már arra felé, csak nem erre kell arra felé menni. The gentleman of the town guard. Tiri-tiri-tiri-tiri. Mummy. What a mess. Micsoda felfordulás van itt, Klárikám. Jó, ott szembe most fogunk tudni kimenni. Safety of the town is in our hands. Hagyd, de rohadt jól néz ki még mindig amúgy a játék. Nem lett csúnyább az elmúlt egy hét alatt, amióta nem játszottunk vele. Time to brave the Viper's nest. Na lássuk, hogy mi a helyzet itt. Szia vadkender, hello hello. Just you, is it? Thought I might have laid it on a bit thick. It was a fairly unconvincing tale. So, what now? That's up to you. Die a slow death, or a quick one. Boys, he's all yours. But that sword is mine. Jaj, várj, elkezdek félni. Nem fog összejönni. Sziasztok, srácok! Bunyózzunk. Ti most nektek nagyon nem lesz jó, ezt itt így szeretném elmondani. Pretend this didn't happen. Pont nem találtam el. Na, szép. De bemutatónak jó volt. Ő a felbérelt izom amúgy. Jönnek még, jönnek még. Too slow.
Öcsém, összecsomagolom az egész bandát, feladom karácsonyi ajándékokat, normális. Még az öcsi pók is itt van. Elnézést, ezt valaki gyógyítja? Hadd kérdezzem már meg. Ja, hogy te vagy az. Még egy gyógyító van. Na várjál. Ez nem az. Az sem az. Ah, megvan a hülye, nem az. De engedj már arra felé menni, kösz. Na most. Nem ott vagyok. Szóval... Van még egy gyógyító, ne idegesíts. Nincs. Na. Visszaérkeztünk a játékba. Szia Tifa. Szia Kuncsú. Hello, hello mindenkinek. Jó, kaptunk cuccot. Mehetünk tovább. Na, öcsipók. Hon van ez a csávó? Gyere ide. You've done it now. Go on. Tell me what I've done. When the Borgwyn finds out you've killed his men, he'll have your head. He only wanted that bull of a manservant, the dim one always clinging to Karen's skirts. You weren't even supposed to be here. Who the hell are you anyway? What were you going to do to him? The Borgwyn wanted him to get to Karen. I was only supposed to point him up in the right direction once he arrived in Dalamil. But then you turned up. Well, go on then. If you're going to end me, end me. Nincs You're not kegyelem. worth the effort. Now be Francba. gone before I change my mind. Na sipírc. Fucking coward! Még ő mondja nekem, I need hogy... to find Goetz. Right now. Jó, meg kell találnunk Götzet. Hogy kell ezt jól kimondani magyarul? Götztöt. Nyilván nem így. Get your filthy paws off me, you naughty pated lout! Stop calling me names! And stop spreading them horrible lies about Nan! Egy macián rugrott. Well, that will be easy enough. For they are not lies. Every last word is true. And she must pay for her crimes in blood. Blood? Goetz, are you all right? Nem tudom, hol van. He's gonna kill Nan! He said she had to pay in blood! After what she did, it is only right. She ruined my life and the lives of countless others. That Micsoda. loathsome harpy's very existence is a crime, and I will not allow it to continue. Goots, was Hazugság. it? I have no quarrel with you, only with your employer. Run along now. You need Valahol not pay for elejtettem egy her gumimat. sins. No! Jó, majd meg lesz. No. I don't care what she did. I won't let you hurt Nan. Promise me you won't hurt her, or I'll kill you myself. Nagyon kemény. Goetz, no. Enough, all of you! Ajaj, megérkezett. A nyanya. But how did you? You're a sight less clever than you think you are, the pair of you. Did you think I wouldn't notice the two of you slinking off together?
Well, the whole thing got me thinking, who in Dalamil might bear me a grudge? And a certain snivelling shit I ran afoul of in my fairy years came to mind. Though it was just Bogan back then, wasn't it? I thought the years might have taught you some sense. But I see you're the same pants-pissing craven you've always been. What was it we called you? Wet legs. Wet legsnek hívtánk. You bitch! Everything that happened. Igen. It was all your fault. Jaj. And now you'll finally pay for what you did to me. Én akarom. Püff. Azt a csaj kiüti. Nice. Goose, you... Ja, azt hittem, hogy elütötte ki. You'll have to go through me. Fuck. A nagy fiútól kapott egy pofon. You great galoot. Out of the way, I can handle this myself. So, wet legs. You remember what you told me when we last met? An eye for an eye. Wise words, Sam. Wise words. And now, it's time to collect. Kivágja a szemét. Nos, Sorry to keep you waiting. igen? Is he... Dead? No. But I reckon he wishes he was. Nem It's an easy szarakodik a go through nanya. life, one eye short of a pair. After all, I should know. You don't mean... Oh, don't tell me you didn't notice. Lost it to old Wet Legs back when we were working the same routes. Said I'd stolen from his strongbox. I'd done nothing of the sort, mind. But that didn't stop him taking his little revenge. So I took some of my own. Sorry, lost everything. His coin, his clients. Always knew he'd be back one day to claim his due. But he crossed a line dragging poor Goots into this. He didn't hurt you, did he? No, Nan. Still got all my arms, see? Legs too. But what if he comes back again? What if he does? First we take the other eye, then we work our way down. He'll learn his lesson soon enough. But something tells me the Wet Legs has learned it already. Right. Let's get you back to the hideaway. You've attracted quite enough attention already. Ta-ra, Clive. Cső. Szóval annak idején amúgy a csávónak köszönhetően veszítette el, ha minden igaz, a Karen is az egyik szemét, és most törlesztett. Bár a csávó akart bosszút állni ugye a Caronon, de hát nem jó emberrel húzott újat, mondjuk így. Nagyon szép történet volt. Szerintem menjünk vissza a Hideaway-hez és beszéljünk Caronnál lezárásaképpen ennek a történetnek. Yes! Igyekszek kevesebbet eltűnni a stream hátralévő részében, de bocs. No, azt mondja, hogy ott vagyok. Caronnal dumcsúzunk. Ahogy? Igen. Nothing like a dish of cold vengeance to foul the gut. I'm sorry, Nan. I didn't mean to make things worse. I just thought I had to protect you. Like you've protected me. Aye, well, someone had to. Your parents certainly didn't give a whit for your well-being. Reckon the both of us would be worse off if I'd not taken you on. You've always been me right eye, Goots. And I'd have you stay that way. So don't you dare go looking for trouble again. Szóval ő nem elte fel a Goatsot. If you ever need help, I'll do it again and again, and you can't stop me. Why, you big lump. Fine. Play the hero if it makes you happy.
Thanks, Nan. I won't let you down. Ja, megható. There's nothing he wouldn't do for you. That's as maybe. But if he's ever to make his own way in life, he'll need to start looking out for himself as well. Till then, he'll need people to watch his back, just like you did in Dalamil. Mm-hmm. Don't think I didn't appreciate that. Of course. His family. Stop it. You make me one good eye, mister. I don't go thinking that'll do you any favours. A potion today'll cost you the same as it did yesterday. Jó, na, elindítottuk a mai adást, kaptunk vagy befejeztünk egy mellékületést, és kaptunk egy szintet. 37-es szintűek vagyunk, és kaptunk egy Continental Sensor Curiosity, yes, meg Meteorite-ot. Nagyon jó. Egy pipa. El akarok megnézni, hogy a renoméval hogy állunk annál a csajszinál. Itt van az öcskös is. Did you see that? Joshua. Na lássuk, mi a helyzet itt. Welcome to the Patron's Whisper. Hello, Is everything we've received and everything promised? 950 pontnál vagyunk. És 905. Úgyhogy tudunk egyet claimelni. 1120 a következő. Igen, így ezt beclaimeltem. Ti szoktatok menni ilyen Nessai túrra? Mármint, hogy ki a többes szem, Nessai, meg én? vagy mi a kérdés? Tehát Nessai, ő ott van, én meg mivel, hát nem is kimondottan szervező, de technical team vagyok, moderátorok, ti is mentek? Hát nem. Én megyek, mert én dolgozom az eventen. Come again. I may have more for you. De a többi moderátor... Én nem tudok róla, hogy... Azt tudom, hogy talán majd valaki fog majd a Budapestire jönni, de így nincs ilyen, hogy nekik jönni kellene, vagy mit tudom én. Na, és ezért nagyon jó, hogy van itt ez a rész, mert ugye itt a területekre vonatkozóan látjuk a küldetéseket, és itt látható is, hogy 3 darab küldetésünk van a Dalmekian Republikba, úgyhogy majd oda el kéne menni ezt a 3-at megcsinálni, de van még mindig itt a Hideaway-be tehetnünk, úgyhogy ezekkel fogok foglalkozni első körbe. Itt amúgy a State of the Realm-nél is lehetne beszélgetnünk, de az most annyira nem fontos. Megyünk tovább. Szóval, ja, én nem tudom, hogy a többi moderátor... Tehát nincs olyan, hogy kötelező megjelenni nekik már, hogy ők a modik, vagy nem, nincs ilyen. Na Molly! Mi a helyzet, Molly? Szia! You put me in this situation, Clive. You can bloody well get me out of it. I need a hand with a recipe. Are you sure it's me you're looking for? I'm not much of a cook. I'm all the cook will be needing, thank you very much. What I want from you is a little of your time, right? Oh, and perhaps your sword. You remember Ivan's stew, right? Well, despite the look of the thing ott vagyok and that mindegyiken, awful ezt mondom. stench, people wolf it down. So I thought I'd try making one of these supposed mivel én dolgozom a masterpieces Nessai myself. túrokon, ott Had a vagyok. peek at the book and gave it a go, but, well... It wasn't as straightforward as you'd hoped. Ivan had the same problem. Yeah, but this is my blooming kitchen, and I will not be outdone. So if you don't want to be seen as playing favourites, I suggest you lend me a hand. Jó, segítünk. I've never been one to play favorites, Molly. And I would be only Hát too közben happy to biztos, lend hogy you a nem, de hand. utána So, már még nem what's on nagyon the menu szokott this sor time? lenni ilyen A fried mortress of skyworm. That's one heck of a name, innit? Recipe seemed easy enough to an old hand like myself. Thought I'd followed it to a T. Only, turns out skyworm livers and drake's mint are not what I thought they were. At least I hope they're not,
given Szóval the be kell rancid mess szereznöm they made. hozzávalókat a Ivan recepthez said the ezek szerint recipes in the majd. culinary pilgrimage date back centuries. Who's to say the ingredients even exist anymore? Well, that's a question for a scholar, wouldn't you say? Perhaps you know of one? Kindly old fella who haunts the shelves, maybe? Fine. I'll go and speak to Hippocrates. Perhaps he'll know Nekünk kell something. mindent csinálni, And szörnyű. if he does, I'll see if I can find your ingredients for you. You do that. Lest we... Jó, na, bocsánat, megpörgetem egy picit. Haladjunk, megyek, hozom a cuccot, Hippokratesszal is beszélni kell, hogy hol találhatók a hozzávalók, ami neki kell valami recepthez. Meg majd itt is van egy küldetésünk. Halló? Lawsman Kedves Hippocrates. öreg. Hello, hello. I've come to pick your brain if you don't mind. It's about the book you lent Ivan. Igen. Valisthea, a Igen, culinary igen. young man, did a wonderful job with the Chance's stew. I do hope we shall be able to sample more such marvels in due course. That's actually why I'm here. Igen, egy másik I don't suppose receptről you know van where I szó. might find skyworm livers and drake's mint. So the fabled Sandbrequois delicacy is next on the menu. Delightful. The descriptions of fried mortress never fail to make my mouth water. Now, skyworm is a somewhat antiquated name for the wyvern, their ground livers being the paste from which the mortress is made. Dragon livers. Sárkánymáj. How very Sandbrequois. One would have thought the disciples of Van Muhammad nálatok would hűtőbe have a touch otthon? more reverence for their icon Valakinek? brethren, but Kölcsönbe? apparently not. Csak I hogy believe haladjunk. The specific dragon the recipe demands is the blueback wyvern, said Ja, to be the ráadásul very color of the sea beside which it kék hátú resides. sárkány kell. So we know where to look for our liver. But what about the drake's mint? Saint's bonnet in contemporary parlance, a herb which grows along the North Reach coast. I gather that one can locate the Köszi cheerful Tifa, yellow flowers köszi, by köszi, their hogy heady benéztél, scent szép alone. estét. Hello, So I'm sure hello. you'll have no trouble finding them. I may add that people once believed game was best served with the flora that sustained it in life, in which regard fried mortress of skyworm is undoubtedly a typical dish of the time. Meaning that if I find one, I find the other. To Northreach then. Best of luck, Clive. And do save me a bite once the dish is complete. Jó, szerzünk majd neked is kaját. Vagy hát teszünk félre. Azt mondja, obtain some Saint Bonnet on the North Reach coast. Defeat the blueback wyvern. Defeat a blueback wyvern on the North Reach coast. Jó, azt mondja, hogy ide kell eljönnünk hát. Megyek is, pörgetjük. Az első szekciójában a mai streamnek igazából így a mellékküldetésekből fogunk harapni egyet. És ide kell eljönnünk. Persze flexeljenek is az udvarra, persze. Olyan rég volt már valami, nem furnának el még mondjuk még valamit, esetleg így a házba. Teljesen normális flexelni amúgy este 7-kor, de nagyon hülye te. Na, na, bocsánat, elnézést. Én nem értem az embereket amúgy. És nyomja neki. Azt a rohadt. Még az a mázi, hogy ezt ti nem halljátok be? A streambe. Na még azt kéne csak, hát lebennék azt elbeszélgetnék vele. No, arra felé megyünk. Rendet kell tennünk. Keresnünk kell egy sárkánt. Meg valami izétet. Hippocrates said I should be able to find what I'm looking for somewhere nearby. Bright blue dragons and bright yellow flowers. Ő ott a Blue Dragonnak tűnik. Megvan. This must be our wyvern. Right. Let's Kapja. get this over with. Én is kapom, nyugi. Mindjárt staggerölt.
Ott is van. Pont elugrott a rohadék. Micsoda dodge. Jó, hogy nincs HP töltőm. Az kellemetlen is lehet. De nem ma. Pari! Parizál! Meghót! Meghót! A stíl nem megy, akkor nincsen baj. Hát nem, fúrtak itt az akkor ment el az áram. A kettőnek nincs összefüggése elvileg, de kicsit gyanús volt. Jó. Herbáliát kell keresnünk, herbáliát. Gondolom az lesz ott. Ez az. Megtaláltam a herbáliát. X betű. Jó, megvan minden a receptúrához. Úgyhogy vegyünk vissza Sárközi séfhez, hogy megcsinálja az új kaját. Több csillagos lesz. Több csillagos. Az, hogy Michelin, azt nem tudjuk, de több csillagos lesz, az tuti. Kiskezit csókolom, meghoztam, amit tetszett kérni. Mindent beszéltünk vele, igen, és itt a cucc. Tessék, csináld a kaját. And what precisely will I be cooking up? Or is it better not to know? Blueback wyvern liver. And a herb known as Saint's Bonnet. Ah, wyvern livers, was it? Well, at least it weren't actual worms, I suppose. Now then, you stay right where you are. I've got some cooking to do. Let's hope these grand old chefs of yore knew what they were on about. Ajjaj, ajjaj, itt sugárba lesz a hányás mindenkitől, attól félek. And here we have it. Fried mortress of skyworm. Ivan's offered to make sure it's fit for consumption. Well, I say offered. Hát nem lettem éhes. And rightly so. Is there any higher honor than partaking in a slice of culinary history? Mm-hmm. Én mondtam, bele nem. Ilyen kulináris kalandokat nem kéne. So, not fit for consumption then. What witchery is this? The crackle of the crust gives way to an almost violent richness. Yet, it is the piquant kiss of the saint's bonnet that tames this savage dish. It is a tour de force. A force of nature, even. A maelstrom of flavor and sensation. A graceful beast emerging from centuries of slumber. I think he likes it. Well, I can't quite tell with all that nonsense he's talking. But I reckon you might be right. Akkor mégis íz lett neki. It was decent then. Tehát úgy hangzott, mint aki összehányja magát. It's remarkable. And I defy any man to say a word to the contrary. Sid, might I suggest that you command a party of your finest men and women to procure a dozen blueback wyverns forthwith? I'll give it some thought. Nagyon jó, ez is megvan. Ezúttal üdvözlöm a szomszédház udvarán kegyetlenül flexelő és kollégát. Nagyon jó. Nagyon jó. Amúgy lassan a játékot nem hallom, de nyomja tetyám. Szerintem is 7-kor kell. Szerintem is.
No, igen, ez is megvan. Van-e még küldetésünk? 2 is van. Van egy a leveles ládánkban, meg van egy bent az irodában, nem irodában, könyvtárban. Na, beszéljünk vele. Igen. Sid, perhaps Hello. you can help me solve a mystery. I can certainly try. Who's gone missing this time? It's not who, but what. Valami eltűnt. Mid's scales, the ones she made for her workshop. I borrowed them to teach the little ones about weight, and shortly after the lesson, well, they vanished. Mindnek az egyik My cucca first tűnt thought was el. that they'd taken them off somewhere to play, but when I asked, they swore they had nothing to do with their having disappeared. Which almost certainly means they had everything to do with it. Vigyek kalapácsot, hülye gyerek! Vagy egy elég? Jó. Perhaps a visit from Sid will jog their memories. I think it just might. Thank you. I don't like to imagine that my pupils would lie to me. Én átmennék kopogtatva, hogy hancolózunk, jól érezzük magunkat? Nem, hát ez az a baj, hogy nem ott. Itt kopogtatnod se kell. Kint van az belső udvaron a Pali. Szia, Kaustus, hello, hello. Jaj, nem nyomtam rá a priorizál. Speak with the children in the atrium. Megyek is. Azt hittem, a mögöttem lévőkkel kell beszélni, akkor mégsem. Jó. Seems the hideaway is lost. El kell mennünk oda hátra, ahol Midnek a workshopja van, a fölött lévő. Hát ott van az iskolai részleg, nem? Vagy valami ilyesmi. Nyugi, halál. Na gyerekek! Kikevert el a cuccot, azonnal szint vallani, különben felkoncoljuk őket. Kösz, Geri, kösz. Sid! Hard at your studies, I see. And what is that? It's not a set of scales, is it? No. Of course it isn't. Well, not anymore, it's not. Oh! And just how long hasn't it been one? We're sorry. But we didn't break them. We dismembered them. Just like Miss Mididol showed us. Miss Mididol? And why would she have you dismembering her creations? Because that's the only way to become a ninja-neer. Miss Mididol said... Ninja-neer? The best way to see how something works is to take it apart and put it back together again. Well then, your work is already half done. Carry on. Jó, hát akkor... About that. The taking apart was easy enough, but it's the putting back we can't work out. Speak for yourself. The heavy thing goes at the bottom. Then... Szóval szétszedték a cuccot, de összerakni nem tudják. To take responsibility for your actions. So let's have a look at these parts with fresh eyes, shall we? Azt nem mondta, hogy nekem kell összerakni. Azt nem mondta, hogy nekem kell összerakni, amit... All right. Pedig everything here was once part of Miss Mididol's scales. Every piece has its own role to play, and each is just as important as the others. If even one of them is missing, the scales won't work. So let's think about what those roles might be. You already know one of the pieces. The body. Its role is to support everything else. But what of the others? Úristen. The arm. This is called the arm. Why do you suppose that is? It doesn't look much like an arm. You're right. It looks more like a wing. Like a chocobo wing! You've ridden a chocobo before, haven't you, Sid? Will you teach me to ride one day? Kicsit elkalandoztunk, fiatalember. Össze kéne rakni a cuccot. Hold things. So wait, maybe this arm holds things too? Good thinking. You're on the right track. Nagyon jó. Okay. These round parts are called the pans.
You all know what a pan is, don't you? I do. Én a palacsintát tudom, de azt tök más. To fry bangers. But these aren't for frying bangers, you idiot. They're for weighing stuff. But what if I wanted to weigh Goots? I don't think he'd fit on that little thing. Probably not. What are the chains for? Holding the pans up? Well spotted. Which means something must hold the chains up in turn. Így van. És még van egy kerék. This tiny piece is what's called a cogwheel, or gear. Have you ever seen one before? I have. Miss Middledale's dungeon is full of them. Most are on the floor. She puts them in all her inventions. They spin round and round and round and round and... That's you right. Spin me around, They're very round. useful when you want to make things move. Yeah. Do you remember if there was anything on the scales that moved? I remember the arm moved when I tried weighing an apple. And then somebody ate it. My fault. Megette az You should have almát tried valaki. weighing it before lunch. You know what part's supposed to move and how it's supposed to move. So, let's put the pieces together first, see what doesn't move, and then stick the cogwheel to that. Not a bad idea. You see? It's not so difficult. Okay. So, now that we've taken stock of the parts and learned what they do, what do you think? Össze kéne rakni, gyerekek, gyerünk. Then here's what we'll do. You tell me what goes where, and I'll put the scales together. Well, obviously you need to start with the body. All the other pieces fit onto it, don't they? And the arms go on the body, just like real arms. Or wings, if you're a chocobo. And then the arms hold the pans by the chains. Very good. Let's see if that works. There. All finished. Azt a mindenségit, gyönyörű. Yes! We did it! It's tight. Oh, I just put the pieces together. It was you three engineers who showed me how. That's right. We're Miss Middledale's hairs. Her hairs? Nagyon Yeah, szép. hairs for the future. She's showing us her secrets now, so we can help out the hideaway when we're older. What do you think, Sid? Are you almost ready? With a little more help from Miss Middledale and Miss Shirley, I'd say it won't be long at all. You hear that? Szia, metállatsz, It won't be hello. long. Until then, though. Na jó. Kösz. Ügyik voltatok, hogy szétszedtétek. We never used the cogwheel. You don't think Sid forgot about it, do you? És így ott hagyjuk őket. Gondolkozzatok. Nagyon jó, és akkor gondolom vissza kell menni riportálni, hogy mi a manó volt. Yes. És mivel erre jöttem, és nem a másik irányba, hogy megyünk egy kört, csak hogy tisztességgel körbejárjuk a helyet. Elkezdtem nagyon megérezni amúgy mostanában azt, hogy hát vagy öreg vagyok, vagy nem tudom, de egyre nehezebben bírom a nagyon hosszú napokat. Tehát képzeljétek el, nem tudtam, tehát tegnap azért elfáradtam rendesen a festésbe, meg minden. Este még egy kicsit volt dolgom, meg de mindegy, lényeg ami lényeg, hogy magamhoz képest viszonylag korán mentem aludni, de hát ilyen 4:40, vagy 4:30-kor ébredtem, és azóta igazából fönt vagyok, szóval most már egy kicsit így kezdem érezni. It was as you thought. The children had the scales, or the parts of them at least. They dismantled them to see how they worked. Oh, no, Mid will have my head. Thankfully she won't. This might even have been her idea. Although I was the one who ended up teaching the lesson. Ja, végül mi tanítottuk I know how busy a you gyerekeket. I shall see that the children are properly punished. Please, there's no need. Punished, azt mondja. Mid seems to have taken the three of them under her wing. She's even calling them her heirs. She'd have them follow in her footsteps.
and her father's. I see. Sid, do you know why Mid has been spending so much time at the hideaway of late? She told me it was because her studies have been interrupted by events in Canva. Is that not true? No, it isn't. The university offered her a commission. In exchange for full tuition, room and board, they asked her to oversee the design of several new war engines. To anyone else it would be an opportunity, but to Mid, who lost both her parents to war, it was a bitter pill. One she was none too keen to swallow. But that should come as no surprise. She's only ever cared about bringing people hope. The very last thing Tehát ajánlatot kapott, csak háborús fegyvereket kellett volna fejlesztenie, és azt nem akarta. Mármint mi? She's working to give them a better life. And so should I. What's the odd engineering lesson? Oh, you've given them far more than that. And I'm sure they're very grateful. Jó, meg is van. 900-ról kerek 1000-esre ment föl a repertoárunk, hogy így mondjam. Jó, itt is meg vagyunk. És akkor van még egy levél, ha minden igaz, küldetéssel. Did you see the pair that got hauled into time? Ó, és van valami a asztalon is. Na muti. Mi az újdonság? Ez. Oh. An ornate brass sensor from beyond the outer seas. Gifted to Clive by Charon for his assistance in clearing her name. According to the shopkeep, when packed with herbs and ambergris and left to smolder, the fragrant smoke produced can ward off everything from insects to the plague. Jó, egy füstölőt kaptunk, mondjuk ki. A kitartás gyávanyul. No! Azt mondja, hogy on our own terms. Igen, ezt a küldetés után kaptuk, gondolom én. És akkor kaptunk egy levelet Sebastian Rutherfordtól. Master Clive, I apologize for this sudden and untoward gesture. Circumstances have forced me to seek immediate aid, and there is none other to whom I may turn. Your most esteemed Lord Uncle has presented me with a task most vexing, and I fear I am wholly unable to perform to his valued expectation, namely due to mark the lack of material aptitude of my part. Jó, mindegy, segítünk. Rutherford. Wasn't that the name of my uncle's manservant? Why would he be at Martha's Rest? Jó, el kell mennünk Martha's Resthez. De előtte HP töltőt kell vennünk, de eszembe jutott, hogy az nincs. És nem sikított a chaten senki se, hogy Martin, vegyél HP töltőt, meg különben baj lesz. Let me tell you. All right. Them rumours wet legs were spreading. Jaj, közben Might be they sztori. weren't just tales plucked out of thin air. You see, there were a time when I weren't too particular about who I sold steel to, so long as they paid me the right price. Igen. Some women lust after blood, others after flesh, but me, I were always one for gold. And to satisfy that lust, I sold to opposing armies, stabbed my every client in the back, made myself the most hated woman in the twins. But then one day I met a man who made me a different kind of offer. Said he'd give me access to a realm-wide community of like-minded individuals in constant need of steel and sundries. On the condition I sold to him and his alone. Was that the first time you met Sid?
Aye. And I fell right into his damn trap. He was true to his word, so I ended up being true to mine. And I soon started making the best profits I've seen since taking up the trade. And all without aiding or abetting any outlaws. Except Sid himself, that is. Told me about his plan to topple the mother crystals, you know. Said that with them gone, the realm would want for all manner of things. An opportunity for the likes of me to mint gil. Diós kosárka készül. Why, I reckon an enterprising individual could find himself the richest dam in the twins. Nagyon jó szidutánzás volt. Én egy olyan 2-est adok rá 10-ből. And the rest, as they say, is ancient bloody history. A dozen years on, and I'm still not the richest dam. Not for lack of trying, mind. But I can say that I have never been happier. You've all shown me there are some things more precious than gil. That there are. Így van, méghozzá Jill. Or you'll have me to answer to. Bocsánat. Ne utáljatok nagyon. It's a dangerous world out there. Van fontosabb dolog a Gilnél és az Jill. Mert hogy a Gil itt a pénz, na mindegy. Ez nem túlmagyarázás. Jó, veszünk High Potit is. Veszünk Strength Tonicot is. Human Syrup kimarad, de hát tesztsütés van, nem 40 fokba kellene pitet tésztát készíteni. Miért? Ha akkor van hozzá kedved, csináld akkor. Hát egy kicsit meleg lesz, de most Istenem. Nekem sem 4 óra alvás után kéne egy 10x órás napot tartani, de... Hát Istenem. Ha majd lefordulok a székről, azért legalább klippeljétek ki. Jó, kihez jövünk amúgy? Rutherfordhoz. Rutherford? Nem, ő nem az. Lehet, hogy nem is itt van belül. Have you heard the latest from Twinside? That the Empress is no more? Igen, ő meghalt. Fate seemed bent on driving me from MILYEN. Felnézünk föntre. Aha, itt van ő. My lord Marcus, is Hello. It is you. Then you received my letter. Megkaptuk a levelet, I igen. am Sebastian Rutherford, chief steward of your lord uncle's estate. Of course. We met once before. Egyszer már találkoztunk, így van. Thank you for coming. And what was so sensitive that you couldn't put it in writing? 1,000 apologies, my lord. I did not mean to offend. I merely... It's all right. Mondjad, mi van? I am here at Martha's Rest, at the behest of your lord uncle, tasked with learning what I am able of the realm's current state of affairs. And what I have learned is grim. The fall of the Mother Crystals has left Storm in a state of utter disarray. The subsequent darkening of the heavens has only made things worse. Akashic attacks, once unthinkable, are now commonplace. The gears of governance have ground to a halt. And Szia, without Csoki. a Hello. steady hand on the Köszi a tiller, követést is. Üdvít. the realm threatens to drift into utter chaos. Your lord uncle, however, believes there is a way to avoid this fate, and is determined to see it set in motion. That sounds like quite the undertaking. It is. Hence my having enlisted the aid of several colleagues serving the 7 high houses. Alas. I have lost contact with 2 of those colleagues already. They are both able-bodied and trained in the sword, yet in these dark times even that may not prove sufficient to keep a man safe on the road. So you want me to find them?
I'll need to know where they went. One I sent to investigate the Republic. The other, the old Imperial capital of Oriflamme. That doesn't exactly narrow it down. I suppose I'll start in Dalamil and work my way east. Thank you, my lord. I shall pray for your success and... Nagyon jó. Na, meg kell találnunk az embereit. Jó, azt mondja, hogy search for Rutherford's colleague in Dalamil. Dalamil pedig... erre felé van. Itt kéne szétnéznünk, ráadásul itt, amerre mennünk kell, úgyhogy ez az obeliszk nekünk jó lesz. Jó, hát irány dél, itt nézelődünk először az eltűnt kollégák irányában, vagy nyomába eredvén. Igen, és itt gondolom ki kell jönni a városból, yes. Easy finding one man in an entire republic. Let's hope someone here's seen something. Jó, semmi baj nem lesz. The gentleman of the town guard. Igen, a kereskedő itt is lehet venni HP töltőt, ha elfelejtettem volna, szerencsére ilyen opció most, vagy ez de most nem kell nekünk. Hívunk egy csokobót, csak hogy feelingbe kerüljünk. Egy sarkot kell tovább mennünk. Nagyon fura ez.